Ez a rácrétes tulajdonképpen egy kelt rétes. Emlékszem, hogy már amikor a mamiék utcájába értem, már éreztem ezt a citromos, vaníliás illatot. Ez valami csodálatos volt. Két ilyen fantasztikus desszertet készített, az egyik a rácrétes volt, a másik a kútba kelt, amit senki nem tudott olyan jól készíteni, mint ő. Na és hát úgy alakult a helyzet, hogy amikor a szülőfalumban forgattuk a Gasztroangyalt, akkor a Jani bácsi mutatta meg, hogy lesz tökéletes, pillekönnyű, illatos ez a rácrétes. Ennek a rétesnek először egy kovászt kell készítenünk, amibe kell 1,5 deciliter kefir, kell bele egy fél élesztő, ez tulajdonképpen egy előtészta, ő kovásznak hívja, 2 kanál cukor, úgyhogy emiatt egy picit hosszadalmasabb, mint egy sima keltészta, de hát a rétesek mindig sok időt vesznek igénybe. Ezt el is keverem egy kicsit. Kell 3 tojás sárgája, kell bele 3 deciliter langyos tej, meg is van, és egy habverő segítségével elkeverjük, lehet ez kézi habverő is, de gyorsabb, ha géppel csináljuk, és közben a 60 deka lisztnek az 1/3-át is hozzá fogom adni. Hogyha ez összeállt, akkor félretesszük egy fél órára meleg helyre kelni. Szép csomómentesre kikeverjük, és ez lesz az alap tésztánk, vagy előtésztánk, vagy kovászunk. Ez meg is van. És most tényleg egy olyan helyre letakarva kell félretennünk, ahol meleg van, nem változik a hőmérséklet, nem éri húzat, hogy minél szebben meg tudjon kelni. Most a lisztnek a nagy részét ide rakom, és hozzáadom a kovászt. Olyan lágy tésztát kell kapni, amivel majd épp hogy tudunk dolgozni. Annál finomabb lesz a végeredmény, minél nehezebb dolgozni ezzel a tésztával. Egy fakanál, és hozzáadom a vanília felét, és a másik fele majd megy a túróba. Mármint a túrókrémbe, nem a túróba. Jön hozzá egy citromhéja. Jó illatos tészta legyen, ne sajnáljuk belőle. És amíg annyira nem sűrűsödik be, hogy kézzel is tudunk dolgozni vele, addig fakanállal. És utána, amikor ez összeállt, akkor a kezünket olajozzuk, és azzal fogjuk dagasztani, úgy visszük bele még az olajat a tésztába. És most már tudok kézzel dolgozni. És amikor már így húz a tészta, tehát kezd így összeállni, lehet húzni, akkor elkezdem olajozni a kezem, és úgy dolgozom be ezt az olajat apránként a tésztába. Szóval az anyai nagyanyám ága Bajmokról származik, ez ma Szerbiában van. Hajdanán, Trianon idején egyszer csak a család ugye arra ébredt, hogy már nem magyar állampolgárok, hanem a szerb királyság lakói. És akkor ott nagyon sokan magyarok mindent hátrahagyva a szekeret megpakolták, ami ráfért a vagyonkájukból, a földeket ugye nem lehetett áthozni,
de nem akartak a Szerb Királyságban élni, úgyhogy átköltöztek Madarasra. Hát ez légvonalban egyébként a Szántóföldön keresztül pár kilométer. Most is még, hogyha kimegyünk a határba, ugye, mert határszéli falu Madaras, akkor a borbás földeket is látjuk, sőt a borbás tanyát is, ami pedig az apai ágamhoz tartozott. Úgyhogy ez egy ilyen nagyon kis távolság, de a rácrétes miatt jut eszembe, mert hogy onnan hozták ezt a receptet a mamiék, meg hát a faluban lakók, akik onnan jöttek át, és ezért rácrétes. Na, szépen simul ez a tészta. Gyönyörű lett a tészta. Tényleg, mint a sejem. És nagyon jó lágy. Jó nehéz vele bánni. Megolajozom még a tetejét. És mehet pihenni. 40 perc, és akkor kész. Folytathatjuk. Remélem nem kelt túl, de azt a mindenit, ezt nézzétek meg. Hát ez nem semmi, mondanám. Szóval most az a feladat, mivel ebből 2 rúd lesz, 2 rétes rúd lesz, hogy ketté kell vágni, és akkor megint pihentetni, hagyni. Lisztezem a kezem. És milyen illata van. Na, ez az az illat, ami majd, ha sül, még lehet, hogy el is sírom magam. Most ezt a tésztát óvatosan ketté vágom. Hát egyformára nem fogom tudni, de körülbelül. Két külön edényben újból egy picit pihentetem, de csak annyi ideig, amíg a túrókrémet kikeverem. Na hát ilyen lágy tésztával kell dolgozni, ami nem egyszerű. És amíg újra megpihen a tészta, addig jöhet a túró. A 2 rúdban 1,5 kiló túró kell, sok, úgyhogy még egyet kiveszek a hűtőből. Még fél kilót kiveszek. Szóval ez egy csupa-csupa túró, rétes, de hát ezt mi nem bánjuk. A cukor mennyiségét azt nem tudom megadni az ízlés szerint. Kóstolni kell, hogy a család szája ízének megfelelő legyen. Hú, de finom ez a túró. Mikor pont annyi sava van, ami pont kellemes, akkor kell bele 3 tojás sárgája. Hát azért 1,5 kiló túróba azért kell cukor. Tehát mondjuk fél kilónként 2 kanál. 1-2 citrom presszelt héja, bőven elbír 2-ét is. És jól összekeverjük. Ez is megvan. Na most arra megpihent a tészta. Most fogni kell egy tiszta abroszt. Erősen be kell lisztezni. Egyenként a tésztát ráborítjuk, és azon a lisztes abroszon fogom kinyújtani, megtölteni, és az abrosz segítségével feltekerni. Ez az abrosz erre van már rendszeresítve, hogy tétest nyújtunk rajta, úgyhogy ezek a foltok nem piszkok, csak szólok. Muszáj félretenni egy abroszt arra, hogy ilyeneket csináljunk, mert az aztán nem lesz sosem már rendes. Jól belisztezem az egész abroszt. Ja, a tetejére is szólok, hogy ne ragadjon rá a deszk vagy a nyújtófára. És amilyen vékonyra tudjuk, kinyújtjuk. Hogyha azt érezzük, hogy nem nyúlik a tészta, akkor várjunk pár percet. Széleit is vékonyítsuk el, ne legyenek ilyen vastagabb tészták.
amikor ilyen gyönyörű, szép, vékony, akkor a túró felét rátesszük. Ezt a legegyszerűbb sajnos kézzel, hogy ne gyűrjük meg a tésztát, és egyenletesen el kell osztani a felületén a túrót. Akkor ezzel meg vagyunk, akkor akárcsak a beiglinek a két szélét így fölhajtjuk. Ezt a felét is fölhajtom akkor, meg ezt is. És akkor innen fogom félig, meg innen is, hogy ne legyen túl vastag se. Jöhet a kizsírozott, zsírozott tepsi. Itt folytatom a másikkal. Jön a másik tészta. Hogyha megvan mind a kettő, pihentetni kell a formázás után is egy 5-10 percet, majd utána lekenjük tojássárgájával, és szépen végig szurkáljuk az egésznek a tetejét, és akkor megy be a sütőbe 180 fokra, és amikor piros, gyönyörű piros a teteje, akkor kész. Egyébként körülbelül egy 20 perc, fél óra. Borbás Marcsi minden könyve a www.1.shop.hu oldalról rendelhető.